Hát nem hülye vagy ma mégis. Ez azért Péka. Ötöt mutatta, egyikesek ötöt mutatta. Na de hányszor ötöt, te hülye? Hát gyorsan mutatta, majd 35-ről jött rá, négykor ennyi. Számol, ha józan vagy. És ha elszítad Nem a a piros bőrbe. elemét, ha elszítad a csomagot, akkor nem a földre doboljuk, hanem a izébe. Én piros gondét nem szítam. Nekem gondém van. Te hülye! A Golden nem szítod a Golden, milyen balfasz vagy? Piros elemet nem szítam. Piros, nekem gondém van. Azt nem én szítam. Golden GT van. Te alattad van, akkor azért még fölvehető. Mr. Franszkiról, bazd meg. Az nem én. Az már a te rúgod. Az a te rúg. Én csak basikomnak segítettem összeszedni reggel a cikkeket. A színúra fogod? Nem. Te, major. Menjek ki a majorhoz. Jó, kérdezd meg tőlem milyen színű van. Mondd meg, hogy kófújja ki a faszodod. Így puhatod. Jó, hogy mama milyen Baszott megsziatod ilyen. milyen nap van mama, jó. Rinték. Rinték. Hol ez a stromba? No, vedi, insomma, ci devi. A printek van. Te hülye vagy most. A printek van. Nem először, nem Io faccio utoljára, una schifolosa che tudja mindenki, hogy nem először. De azt hallod, és megkezd nagy kérdés. Tőlem kérdezheti. Hogy csókolod még legmélyebben a pina? Nem tudod, mi? Én tudom. Én tudom. Hogy csókolod még legmélyebben a pina? Mondd még. Nem tudod, mi? Hát hallod, ezt nem mondani kell, bazd meg, hanem csinálni. Ki lehet tőled, tudod én? Nem tudja, akkor mondd ma még. Ha megcsókol a faszomat, én még begyukom, nem? Én még begyukom, úgy csak nem ellenül a pinót. Nem lenni ebben a Nem vagy te hülye egy csöppet? Nem. De hogy most gyűjt rá. Én ma igen tudtam, csak bíztam benne, hogy nem leszek külön. Józsi, te pálinkot nem ihatsz hozzá. Nem baj. Az tönkretesz, bazd. De mert minket is a picsi. Itt ülünk vele. Mikor én kapom. Én! Hallod én. Szopja le. Iber velem szóval. No, úgy lett be. Annyira zavartó. Nem zavazza, az csak ne így van. Ma nem is semmi, mi van? Az a baj. Az a baj, hogy ma nem tudsz inni. Ma megint a picsi. Fúj. Beled nem bárjön, hogy most csak Nézzéd össze nekem a félrehalt, bazd meg. A félmosom, bazd meg. Majd te fogod most. Húska? Nem. Ha legalább, Józsi, ha legalább annyi eszed volna, akkor nem odaadod. magukra kének, bazd meg. Mit akar? Mindeseg! Nem az. Na de most mit mondasz? Arra, hogy hősön vagy, és úgyis hülye vagy. Mi volna, hogyha Ennél napra. Akkor ma nem hallasz szerintem. Akkor egy feküdne. Nem pedig nem. Hogy lettek beszárni, hallod? Észre tudod, hogy a fak beszárni? Ne azt kérdezz tőle, arra tudod, ne azt kérdezz tőle. Hanem, hogy tudod fekve behúgyozni a pincsénél. Hát az nem tudom, az meg én. Legközelebb görcsöpködök a faszodra, hallod? Ez kapaszka, meg. Na de hallod? No de Józsónak igazán volt, apja annak, hogy vigyünk neki pénzből. Az is hülye. Zászrán. Családban meg át vitek rá. Mondom, családban meg át. Zászrán, mondom az zászrán. Hallod? Józsó. Te vagy egy hív, te vagy 19. Apa még egy hív a 20-ban. 19. Én? Hála Istennek. 21! 21! 21 lehet, de csak
De csak az évek szerint, no de én szerintem nem